Jó reggelt kívánok 2021. április 22-én csütörtökön. Kegyelem nekünk és békesség Istentől, a mi mennyei atyánktól és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Imádkozzunk. Mindenható mennyei édesatyán, köszönjük, hogy fontosak vagyunk neked olyannyira, hogy te hajlandó vagy elhívni minket a te szenteidnek a közösségébe, amelyet gyülekezetként ismerünk itt, ezen a földön, és gyakran úgy hívjuk, hogy egyház. Urunk, olyan jó, hogy nem kell egyedül lennünk, és az is igaz, hogy nincs magányos keresztjén. A hitet nem lehet egyedül megélni. Ezért olyan nyomasztó, amikor hosszabb ideje már sokan csak képernyő előtt találkozhatnak egymással, és valódi olyan találkozások, amelyek személyesek, azok igazából pótolhatatlanok. Köszönjük Istenünk, amikor adsz személyes találkozásokat. Köszönjük, hogy adtál egy újabb napot az életünkbe. Add, hogy ezt a mai napot is úgy tudjuk tölteni, hogy az kedves legyen te előtted. Kérünk, hogyha jónak látod, akkor szólíts meg minket a te igéd által, és add, hogy meg is tudjuk valósítani mindazt, amelyet megértettünk belőle. Amen. Isten ígéjét olvasom az apostolok cselekedeteiről írott könyv 5. részéből a 12. verstől a 16. verssel bezárólag a mai napra rendelt új szövetségi igeszakaszt a következőképpen. Az apostolok által sok jel és csoda történt a nép között. Mindnyájan egy akarattal együtt voltak a Salamon csarnokban, de mások nem mertek hozzájuk csatlakozni. A nép azonban magasztalta őket. Az Úr pedig egyre növelte a hívők számát férfiak és nők sokaságával. A betegeket is kivitték az utcákra, ágyakra és fekvőhelyekre tették le őket, hogy amikor Péter arra jár, legalább az árnyéka érje valamelyiküket. Összegyűlt a Jeruzsálem körüli városok népe is, hoztak betegeket és tisztátalan lelkektől gyötörteket, akik mind meggyógyultak. Eddig a felolvasott igeszakasz. Kedves testvérek, folytatódik az, ami az előzőekben, az apostolok cselekedeteiről írott könyvben leírásra került, nevezetesen az ősegyháznak az időszaka, a korai egyháznak az időszaka, és azt kell, hogy lássuk, egyértelműen minden arra mutat, hogy a tanítványok, nevezetesen az apostolok azt folytatják, amit Jézus megkezdett. Nem valamilyen új dolog jön létre, hanem folytatják Isten országának az építését, amit az Úr Jézus Krisztus rájuk hagyott. Az elmúlt időszakban roppant furcsa áprilisban volt részünk. Volt már havazás, volt már nagyon szép napsütés, és az utóbbi időszakban azt látjuk, hogy szinte minden nap esik az eső. Ez nem lenne olyan nagyon feltűnő vagy problematikus, ha Angliában vagy Németországnak az északi részén élnénk, ahol előfordul, hogy valóban minden nap esik az eső, viszont nálunk azért elég szokatlan így áprilisban. Megmondom őszintén, nekem bosszantó. A parókia udvar szeretnénk térkövezni, már hetek óta húzódik, mert valami miatt mindig megakad ez a folyamat, és amikor esik az eső, akkor ezt sem lehet csinálni. Bosszantó a számomra. Ugyanakkor a tegnapi nap reggele annyira szépen indult, amikor a rakaca tónál a nap megvilágította különböző módon a hegyeket, hogy elcsodálkoztam rajta, hogy így is lehet. És arra tanított Isten, hogy az apró dolgokat vegyem észre az életben, amiket ő elkészít. Igen, van, hogy esik az eső, és megakasztja a munkafolyamatot. De mégis vannak olyan apró, picike dolgok, amelyek megörvendeztethetik a szívünket, hogyha észrevesszük. Ez a mai ige szakasz beszél nagy csodákról. Azt olvassuk, hogy az apostolok által sok jel és csoda történt. Nem mindig ilyen nagy jelek és csodák azok, amelyek az életünkben vannak. Az egyháznak az első kezdeti időszakába ott voltak ezek a csodák éppen azért, hogy akiben van valamennyi hit, azt megerősítse. A csoda valójában soha nem gerjeszti a hitet. Sokan el vannak tévedve, és azt gondolják, hogy majd akkor hiszek, ha látok egy ilyen vagy olyan csodát. Ez nem igaz. Akinek van egy kis hite, az észreveszi a csodát, az képes észrevenni a csodát. Aki nem akar hinni, az valószínűleg nem is fog. Azt olvassuk, hogy az Úr egyre növeli a hívők számát férfiak és nők sokaságával. A tegnapi igeversben, a
11. versben volt szó arról, hogy először gyülekezetnek nevezi a Szent Író azt, ahogy az apostolok és az ott lévő Krisztus hívők együtt vannak. Eklézsia. Így is ismerjük a görög eklészia szóból. Hogy mi is ez valójában? Az, amikor együtt vannak mindazok, akik megértették az Úr Jézus Krisztus szavát, akik találkoztak a feltámadottal, akiknek fontos, a legfontosabb az Isten. Az apostoli hitvallásban azt mondjuk, amikor szó van az egyházról, hogy hiszem az egyetemes keresztjén anyaszent egyházat. Latinul Sancta Catholica Ecclesia. Ez azt jelenti, hogy szent katolikus egyház. Azért mondom a katolikust, mert annak megvan a magyar fordítása, egyetemes. Tetszik vagy nem tetszik, mindannyian az egyetemes egyházhoz tartozunk, akik Krisztusban hiszünk. Ezt latinul katolikusnak hívják. Nagyon sokáig nem értettem, hogy mi az a szentek közössége. Egészen addig, amíg valaki el nem magyarázta, hogy az nem más, mint maga az egyház. Az egyház a szentek közössége. Ezért van így az apostoli hitvallásban. Hiszen az egyetemes keresztjén anyaszent egyházat, a szentek közösségét, ez összetartozik. Ez maga a gyülekezet, úgy, ahogy itt is látjuk leírva. A szentek közössége. Mert szent az, aki vagy ami az Istené. Te is, és én is szent vagyok, szentek vagyunk. Vajon olyan-e az életem, amely a szentek szentjéről tesz bizonyságot? Igenis hozzátartozunk a Krisztus egyházához, ezért ránk is érvényes, hogy a szentek közösségébe tartozunk. Nem lehet kibújni alóla, nem lehet azt mondani, hogy akkor én rám ez nem vonatkozik. Nem csak az üdvösség az, amelyet megkapunk az Úr Jézus Krisztussal, hanem az ő iránta való szeretetünk, és annak a továbbadásának a felelősség teljes megélése is. Azt olvassuk, hogy kivitték a betegeket, hogyha lehet, akár csak Péternek az árnyéka is rájuk vetődjön, és meggyógyultak. Milyen nagy dolog ez. Hogy valakinek az árnyékában nem megbújni, nem elbújni kell. Ha valakinek az árnyéka rávetül valakire, akkor nem megfélemlítés történik, hanem gyógyulás. Vajon rólam mit mondanak az emberek, ha meglátnak, vagy ha belépek valahova, ha úgymond az árnyékom oda vetül. Bárcsak Istennek azt a szeretetét tudnánk ma hordozni, amellyel arról tehetünk bizonyságot, hogy valóban a szentek közösségéhez tartozunk. Nem lesz glória a fejünk fölött, de valahányszor az Úr Jézus Krisztus szeretetét adjuk tovább, akkor valóra váltjuk, még ha csak egy pohár vizet adunk is a szomjazónak. Valójában kicsoda, micsoda az egyház? Te vagy az egyház, meg én vagyok az egyház. Amilyen vagy te, amilyen vagyok én, olyan a gyülekezetünk, olyannak látják a Krisztus egyházát az emberek. Férfiak és nők, mindkettő ki van hangsúlyozva. Férfiak és nők mind-mind hozzátartoznak. A mai napi igeszakaszhoz Kávin János a következő magyarázatot adja többek között. A csodák hozzátartoznak az evangéliumhoz. Tudniélek azok által nem csak a hatalmát mutatja meg Krisztus, hanem a jóságát is, hogy kegyelmének érességével magához hívja az embereket. A csodák növelték az egyházat, mert segítették a hitet, egyeseket előkészítve, másokat megerősítve. Ez megint csak azt bizonyítja, hogy a csodákat sohasem szabad elválasztani az igétől. Vedd észre ma is a csodát, és add tovább a Krisztus szeretetét. Amen. Imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, köszönjük, hogy te előbb szerettél bennünket olyannyira, hogy önmagadat adtad értünk. Köszönjük, hogy mi is kiválasztottak lehetünk az üdvösségre, és hozzá tartozhatunk a te egyetemes egyházadhoz, a szentek közösségéhez, és mi magunk is szentek lehetünk. Abban az értelemben, ahogyan a Biblia azt használja, neked elkülönítve a tiéd. Urunk,
Ad, hogy ehhez mérten is tudjunk élni. Ehhez mérten tudjunk gondolkodni. Ehhez mérten tudjuk mindazt megtenni, amelyet te vársz tőlünk. Köszönjük, hogy szeretsz minket, úgy, ahogyan vagyunk. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vígy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Isten szeretete és a Szentlélek közössége legyen és maradjon mindannyiunkkal. Amen. Áldott napot kívánunk mindenkinek!